What you wanna do? Yeah, yeah. You broke my chains, now I can't hit my head. Feel me? And I'm gonna praise you. What you gonna do? I'm gonna praise you. Yeah. Take the shackles off my feet so I can dance. I just wanna praise you. What you wanna do? I just wanna praise you. Yeah, yeah. You broke my chains, now I can't hit my head. Feel me? And I'm gonna praise you. What you gonna do? I'm gonna praise you. Yeah. Take the shackles off my feet so I can dance. I just wanna praise you. What you wanna do? I just wanna praise you. Yeah, yeah. You broke my chains, now I can't hit my head. Feel me? And I'm gonna praise you. What you gonna do? I'm gonna praise you. Yeah. Take 'em off, take 'em off. Woo. What you wanna do? Yeah, yeah. Feel me? What you gonna do? Yeah. In the corners of my mind, I just can't seem to find a reason to believe that I can break free. Cause you see, I have been down for so long, but like the hope is gone. But as I lift my hands, I understand that I should raise you through my circumstance. I just wanna praise you. What you wanna do? I just wanna praise you. Yeah, yeah. You broke my chains, now I can't hit my head. Feel me? And I'm gonna praise you. What you gonna do? I'm gonna praise you. Yeah. Take the shot. And I'm gonna praise you. And I'm gonna Take 'em off, take 'em off. Woo. What you wanna do? Yeah, yeah. Feel me? What you gonna do? Yeah. Sziasztok! Hello, szép estét mindenkinek! Azt mondja, hogy szia Benton, szia Michael, szia Tiger Best, Noncsi, The Best, és Norbi. Szia Matyi, szia Nikó, és szia András, hello! Jó reggelt! Szia Suhik, hello! Jó reggelt! Ó, igen, Kicsit ködös, de úgy szép. igen. Szia Kamélia! Szia, Kamila. Puszi, szia. Puszi, szia! Ja? De rég láttalak. Adj egy csáukot. Jó megnőttél. Valóban. Mint egy nagy csózsák, már olyan vagy. Igen. Nem, De, Tudod, Hát hova nem is megyünk, bírnálak el. Kamilla? nem. A rákba. Nem igaz, megyünk az Dolgozni. Unicornba. igen. Jó? Szeretsz dolgozni? Nem. Jó. Aha. Apát se. Én nagyon mehetünk. szeretek. Meg- És te zugorbozsó? Én is. Akkor jó. Gyertek. Futás, futás. Király. Zsamó. Kamilla, ne ugrálj onnan Jaj, le. Kamilla. Úri. Jól vagy? Lépcső. Majd akarok Gyere. beszélni. Jaj. Jaj! Kamilla? Mit csinálsz, Kamilla? Az a lépcső volt? Lépcsőn. Igen, Nem, az a korlát volt, Kamilla. de. Gyere szépen. Meséljetek, srácok, mi újság? Most nem voltunk egy pár napig. Ma is úgy vagyok vele, hogy tart, ameddig tart, mert agyviharok vannak, szóval... Sziasztok! Hozzak tacsit? Hello? Aha. Igen. Jó.
Hozhatod a 4-es Mercit. Jó. Jó? De repkes. Gyere, Gizi! Mit csináltál? Azt hittem, más csináltál. Uncut. Indulás. Kamilla, majd ráfogjuk, hogy elkéstünk. Igen. Nem. Kamilla? Miattad késtünk? Ha meddig aludtál? Nem. Mindig ez van, Kamilla. Azért elkészülhetnél, megfésülködhetnél időben. Ne fogd ránk. De. Felkeltünk időben. Nem. Te nem keltél fel, Gizmo. Ja. De. Jaj, csak még 10 Nem. percet aludjak, anyuci kell. Nem. Azt figyelj már, amúgy hiányoztunk? Igen. Ki hiányzott a legjobban? Anyuci. Anyuci. Apa nem hiányzott. Miért nem? Hiányoztam? Igen. Hú, ezzel gondolkoztál azért egy percet. Igen. Kamilla. Ott is vihar van, hát igen. És jó volt a kollégium? Nem. Ah, Nem érted meg? nem iratunk ki. De. Nem. És jó kajákat De. kapszott, Kamilla? Jó, biztos, hogy jó Hát kis gondoltam. menzás. Tejbegríz kap evédre, meg ilyenek. Igen, csak az Jó. áramnak nem tesz jót. Attól félek, el fog menni. Angilába érezte magát. Vagy a net. Ja, meg jég ne legyen. Szia, Bandi! Hello, hello! Dolgozol, Bandi, megint? Zsema, Aha. semmi baj. Szia, Jakmal! Hello! Halá! Hello! Sziasztok! Akkor jó munkát neked és kitartás. Tényleg ő még nincs betanítva. Sziasztok! Hello! Sziasztok! Igazából azért Szia, késtünk, Pici. mert Igen. Kamilla nagyon-nagyon későn kelt fel. Vaj szint, Kamilla, gyere! Igen, gyere. Kérj bocsánatot. Azért Hey. bekulelt vagy valami. Ő Jövök, még hello. pici, hát neki sok pihenésre van szüksége. Ja, akkor elnézést Igen. neki. Nézd meg szegény. Nem bántott Gyere, senki emiatt, Kamilla. Csak Pád elmond. miatt tűnk. Az... Kamilla, gyújtson lapádat, adok valamit. Jó van, bevállalom. Gyere. Kamilla, kerestem, hogy ad neked valamit, hát. Kamilla! Elpúdja, gyere ide, he! Tud bemenni. Hol vagy? Kamilla, hova fut? Gyere, Kamilla. Van már, Kamilla. Szia, Krem. Már vissza a kubuját, lenyugodott. Engedjetek már be. Engedjetek már ki. Még. Na. Itt az új csajszí. Szia. Szia! Hello. Minden oké? Persze, most Vártad keresem már az hozzád első napot? berúgózni. Igen. Gyere. Tudom. Na, lesz már átöltözés, vagy nem lesz? Na gyertek. Hát még. Kulcsot hol hagytad, Nikau? Hát a másik Alan Walker. nadrágomban van. Csak vagy rendes Milyen- ember. Milyen gomba? Vagy mit mondod? És csak hol van? Hol vagy? Ja, Előtt nadrág masi gomba, vagy. ja, értem. Gyere, itt tudsz. Ja, te itt nem tudsz. Akkor kapod a Anna. munkát, jó? Adom. Szia, Várj Máté, egy hello. picit. Hol vagy? Itt van bent velem. Jó, Itt vagyok. adom is. Szia, Mazsi kukorka. betanítás? Meg... Tessék, nézd, majd ott tudod visszavenni, de azt majd elmondják a lányok. Ja, Minden jó, más oké. is. Van úgyis ruhád, azt nyugodtan átveheted. Jó. Most ilyen bikini is van, az jó lesz? Hát Mi megnézzük. munkad van? Jó, szupi, okés. Ez jó lesz? Aha, nekünk is van igen ehhez hasonló.
Oksi. Mit akartam neked mondani? Igen. Nem tudom, mit beszéltünk, hogy te exkluzívat válasz elsőnek, vagy sem? Hát elsőnek nem merek, de amúgy vállalok, igen. Tehát, hogy most Jó, elsőnek oké. szerintem még Ha- betanulás, aztán utána majd. Jó, hát hogyha gondolod, akkor az elsőre lemehet veled egy lány, jó? Jó. Szóval, ha ma úgy gondolod, majd egyszer, és valaki szeretne kérni tőled, akkor Mazsinak majd szólunk, mert ő tud lemenni veled, és akkor nem kell az úrnak kifizetni 2, jó? Jó, rendben. Csak hogy egy kicsit jobban érezd tőle magad, oké? Köszi. Na jó. Majd góvolok. Mazsi, megmutogatod neki majd a dolgokat, ha átöltöztél? Én nem lehetek amúgy bikinibe? Nem. De- Hogy néznék Ha miért bikinibe? Hát kurva jó. Mondjuk hát nem látszana alulról, hogy fiú vagy. Hát az is igaz. Szóval, ja. Igen. Mazsolám eltűnt, akkor gyere, megmutogatom neked a dolgokat, jó? Rendben. Zenét valaki nyomhat, akinek van Nyomtad? kedve. Cukros hordó, nyomassán. Nyomjad. Na ez itt a kis konyhánk. Innen tudsz majd enni, innivalót kivenni, meg ide lerakni a kis dolgaidat. Mindenki a sajátját vegye ki, máséhoz nem piszkálunk, jó? Te is lerakhatod ide, ami nem kell neked ide. Jó, Enni már innivalót raktam, tudsz? de Akkor. mit lehet nálam? Tehát, hogy például telefon, meg rádió, meg ilyesmi, azok lehetnek. De Igen, például ilyen fegyver fegyver, meg nem. először, meg ilyesmi. Az Aha, nem. jó. Aha. Igen, jó. Oksi. Oké, mutatom neked tovább. Előre szólok, hogyha Igen? ne adj Isten véletlen eltűnök, akkor az azért lesz, mert fejbe vihar lesz. Jó, mindenkinél szerintem. Nézd csak, ez Igen? itt az iroda, Jó. ahol múltkor voltunk. Itt a Ja, igen. megbeszéléseket szoktunk tartani. Igen, itt van egy kis raktárunk. Hölgyeim és uraim! Ja. a közjátszóknál DJ Pillanat, mert hangos a zené. júniusi party mix. Így jó a hangerő? Oké, itt tudsz kivenni ilyen kis kocsikat, hogyha megyünk kibérlésre, innen szoktunk venni, vagy a saját limuzinunkat. Ezt amúgy annyira nem is szoktuk ezt a helyet itt használni. Ja, itt ez az ajtó vezet ki a színpadhoz. Hogyha jössz ki táncolni, akkor itt gyere ki, és ne ugráljunk fel a színpadra, Ezeket jó? én is tudom Aha, nyitogatni? persze. Igen, tudod, próbáld ki. Jaj, tényleg. Jó. Szuper. Ja, És vannak itt ezek a rudak. Tudod azt is Ja, használni. látom, ilyen sárga. Aha, Aha, látom. igen. Próbáld ki nyugodtan. Azok egyébként városlakók? Igen, az egy malájkurva. Már mindig látom itt, és sose gondoltam volna, hogy hogy ez nem jó, oké. Igen. Ja, nézd Jó, csak, de kis cuki. itt tudsz szólni, meg itt is végig. Nincs olyan, hogy az én helyem a te helyed, hanem változatosan jó, ott az Ahova, asztalokon persze, is. aha. Egyedül ott nem, ahol van a malájcseléd. Hello! Szia Camilla. Sziasztok. Ott van a kis bárpultunk, és Szia. megmutatom neked a És privát van szobákat. többfajta Szia. tánc, vagy csak egy van? Igen, a rudaknál egyfajta van, Például, Mármint, hogy igen. a 3 rudnál különböző, Hello. de viszont Ja. itt más rudtáncot nem tudsz ugye ezeken kívül. Itt viszont tudsz Ja, itt még ez sajátokat. Aha, csak hogy tudják neked a pénzt dobálni, akkor elsőnek kezd el a táncot, és akkor utána nyom be a másik strippet. Ja, Jó? jó. Oké. Azokat a pénzeket ugye megkapod, amit itt dobálnak. Utána meg kinek adjam le a pénzt, vagy az Majd ezt a legvégén, mikor zárunk, majd akkor kell lesz. Jó, mindenkitől meg fogom kérdezni az összeget, hogy ki mennyit keresett, és akkor ugye annak a 40%-a tiéd. Ja, jó, oké. Jó? Szóval csak készpénzt fogadhatsz el. Jó. Itt lesznek a privát szobák. Van itt balra ez az ajtó, itt csak a sima privátok történnek, ahol ugye ruha minden rajtad van, rendes táncos ruhád, itt akárhova leültetheted a vendéget, ahova gondolod, és ide is kell magaddal biztonsági őrt hívnod, jó? Jó, rendben, és itt is csak készpénzzel fizeted, ugye? Tehát itt Igen, nincs igen, az, de hogy- viszont, jó. hogyha valaki privátot szeretne, esetleg küld hozzám, vagy a Bentonhoz. Hogyha mi, ne adj Isten, ne lennénk itt, akkor Mazsi vagy Bandi, oké? Jó, rendben. Ja, itt vannak az exkluzív privát táncok. Ugye, Camilla? Igen. Jó. Ezt megvesem gyorsan, hogy ez miből áll. Hát csak Ja. rendes tánc itt is, aha. De miben különbözik akkor az exkluzív, meg a nem exkluzív? Na jól tetted, Krempa. Micsoda, abba különbözik, Miben? hogy nincs rajtad felső ruházat. De semmi másban nem különbözik, csak tánc van.
Semmi Ja, más nem tehát- történhet itt. Á, Aha. Értem, jó. oké. Igen. Ja. És a És ahhoz másik... is van külön ruha? Bocs, hogy felbeszakítalak. Igen, tudsz úgy felvenni ruhát amúgy, de azt hiszem itt is találnod kéne. És csak itt, ebbe a kis szekrénybe van egy olyan, hogy nem tudom. Majd össze kéne egy olyan ruhát raknod. Aha, össze kéne majd egy olyan ruhát raknod. Jó? Jó, rendben. Jó. Szupi. Majd ha gondolod, akkor max a izé után elmehetünk, megnézhetjük neked a klub Jó. után. Rendben. Jó? Benne Oké. vagyok, csak ja, Gyere, sokat Kamilla. kérdezek. Semmi baj, nyugodtan, az a tiszta. Az az utolsó is amúgy egy privát 2, hogyha sok a privát, akkor oda is lehet menni, ugyanaz, mint ez. Türelmet. Ja, jó, oké. Igen. Jaj. Amúgy max 10 percesek a táncok, ettől többet egyszerre ne vállaljál, sőt nem is szoktam engedni, hogy többet vállaljanak az emberek. De Bibinek minden szabad. Na látod, Krempa? Nem. Mert kell a pihenés, meg ne fásulja be tudod egy emberhez, meg Ja, több persze. vendég is lásson, ugye itt fent is. Szóval, ja. Ott van a kis DJ pultunk, ugye, hogyha éhes vagy, szólhatsz ugye rádión is a pultosnak, ő is hoz neked enni-innivalót, ha gondolod, jó? De nézd csak, megmutatom neked, te is tud. Fogok szitszabdalni. Hidd el, hogy Nem neki azzal megy azzal kell. is. Dobom a pénzt. Itt ez a kis piaraktár. Itt ugye a koktélokat lehet ott kikeverni, és itt jössz ugye a pultba. Itt van egy kis közös tároló, meg van itt egy bolt. Ja, látom. Igen. Aha, látom. Tenni innivalók, szóval ja. Ugye és itt lehet, ott lehet kivenni a dolgokat a koktélokhoz, ott meg el lehet Főnök készíteni a asszony? koktélt. Ja. Tessék? Majd Tessék megint mondani. kifizetnék egy ilyen duplát, hogy a barbikát levigyem egy táncra, de én táncolok. Jó, szépen. egy pár pillanat, jó. Telefonál. Azért még telefonál ő is. Szia, hello! Hello, szia. Valakit Szeretnék kérnék a valamilyen- pultba, jó? Valamilyen Mondjad, jó mondjad. italt. Gyerekek, befizetek neked egy privát táncot, gyere már. Micsoda? Jóról. Bármilyen italt kérnék. Bármilyen ital? Unikornis Bármilyen, koktél? bármilyen. Jöhet. Jó, hozom is. Egy ezres lesz, jó? Hármat legyen szíves, hármat. 3-at? Igen. Legyen ő a DJ. Akkor 3. Mi a szám az úrnak? Kitöltöm ide a koktélokat, Addig oda ide bele. piázunk. Pár jeget, szívószálat. Székestől hoztál? Még Hogy egyszer? geci benne? 73. 73, jó, az enyém pedig a 618. Nem? Köszönöm. Mama, majd csak egy 5 percre szeretnénk nem menni. Pa-pa-pam. Pa-ra-ra-ra. Nektek hoztatok valamit? Tessék. Így egy mangós hát hozzá, légy szíves nekem. Na és maguk Igen? nem táncolnak? De fogunk, csak még betanítás van épp, jó? Lemeltünk Ha, egy és Hány percre szeretnétek lemenni? 50 000 a 10 5 perc. elég. Ne, 5 5 percre szeretnétek? Jó. 3.31. 25 000. Ja, ketten mennyi? mentek, bocsánat, ne Hát haragudjál, akkor ugye 50. én viszem le őt. Ja. Mennyi, Aha, Nikó? jó. Hagyjad. Akkor 50 000, Ja, 618. Elvileg átment. Köszönöm szépen, mehettek. Én köszönöm. Gyere, anya! Itt leszel majd a pultba. Nikó! Jó, oké. Igen, ott leszek. Szeretnék befizetni privát táncra, tisztelettel. Arra még egy picit várni kéne, jó? Jó, azt én beragadtam ide, ezt a pas. Aha, X. Hát túl kövér vagyok. X, azaz. Na, hát akkor Aha. foglald el nyugodtan azt a helyet, amiket szeretnéd. Jó, Illetve a rendben. rádión fent vagy? Persze, persze. Jó, okés. Akkor majd ott szólok, hogy szólíthatlak? Niki. Niki, oké, rendben van. Oké, köszi. Hát jó munkát. Hello, átnézném a ruhádat, mielőtt bemész. Ja, ez ingyenes. Szia. Szia! Van munkád? Nincsen. Nincs munkád? Nincsen. Számod? 6-8-9. Várjál már. Várjál, segítség. Azt a kurva. Hát szerintem itt jobban keresnék, mint a Parancsolj, mostani szívesen. Hát anyám, megmutatom, hogy Szodik, Va- seggel.
Csiklóként van. Köszönöm. Tudod, hogy ez a privát tánc? Mennyi? Na mennyi? 50 000 Dick. Csak? Az igen. Hallod? Hello. Szia. Hello. De én most befizetek egyet, nem érted? Szia Kornél, hello, köszönöm szépen a követést, Én srác. lemegyek. Attól függ, hogy hány percre és hogy hány ember. 5 perc, 3. Úristen, beléd ne vágjon a Azt villám, Benton. megkötözem. Gyere inkább ide, passzol. Csak majd nem nekem kell fizetni, hanem Dorcinak, aki nem tudom, hogy hol van. Itt vagyok, De ott van itt fent a vagyok. pulton. Aha. Azt hittem ő táncolt a rúgni. Köszönöm. Nem a rúdon, hanem a másik hölgy a pulton. Jó van, megy. Köszönöm szépen a követést, hello. Menjem oda hozzá, és akkor fizessek, és akkor úgyis majd szólnak a vajzéba a rádióba. Én is így vagyok vele, Krempa. Hol egy árti. Ha beszélnek hozzám, én visszabeszélek, igen. Hallod, újoncskám? Na mondjam. Gyere már ide, nekünk bájok, azt meg. Csajok, kaja, pia, kell, esetleg megy. Minden jó, Kati? Most nekem se kell, köszönöm. Hallod, lehetne ezeket multibasznak ki, nem macskát szarnál, tudod? Hogyha? Mi ez, múzeum? Tapasztalatból mondom. Egyelőre még Ezt itt is azt csak mondtam, beszélek. egy jó csajnak, hogy jó segges kidobtak innenket. Aha, szép, azt tetsz. Szóval én ezt tudom nyújtani, bassz. Jó, akkor nem mondunk semmit. Hallgass, nézd, élvezd a kilátást. És Trici, ezek a tiéd? Igen, ezeket $50 sok. Dob a faszom. Másodállásba jelentkezhetek ide? Ki az? Másodállásba akarok ide jelentkezni. Másodállásban nem lehetett. De nem már. Akkor nem, hogyha olyan vagy, mint én, tudod. Ja. Azoknak jó, akik itt dolgoznak, tudod? Férfiaknak. Ja. Hú, ember, mennyit kereshetnek? Mert ilyet én is tudok. Tudok mindig. Te buzi. De azt egy buzi striptease. Hello. Nézzük, figyelj csak, üljön már a picsába, Dick. Szia, csavarda, hát? Fizetni szeretném. Hány percet? Aha, köszi. 5 perc, azt hiszem. És exkluzív vagy sima? Hát ezt pont nem tudom. Odaadom még a testet. Na melyik legyen? Mondjad? Jaj. Mi a De kis helyzet? cukival. Ne suttogjanak, urak! Na, szia, hello. Hello, hello, hello. Na, az lenne, hogy egyszer Köszönöm két szépen, jól. pénzt kérnénk egy szobába. Nem egy. Egyet. Ajaj, Egyet ez lehet. egy túlzás. Egyet lehet? Igen. Ne rázd nekem a seggedet, mert leütlek. És Nem szoktad. hány percet szeretnének? 5? Megesült. 5 perc. Exkluzív vagy sima? Csak a sima. Csak a sima? Ilyen lazán. És hányan mennek? Ketten? Na, akkor jön az exkluzív, jöhet az exkluzív. Na, ketten mennek? 3-an. Vagy 3-an? Ez igen, 75 000 lesz. Hölgyem? Hadd jöjjön már 2. Nem mehet Hagyja. 2. Igen. Mennyibe privát tánc szerettem? Tessék? Mennyibe kerülne egy privát tánc? Hadd jöjjön már 2. Nem mehet 2. Hát az duplára érti. Nem hallottam sem. Duplára. Azt mondtam, hogy nem mehet 2. Egy privát tánc, érti? Igen, tudom, tesó, még értem, de egy még kéred, kezdő azt a vagyok, még pirosat? nem tudom, mennyi árból, egy pillanatban kérdezem. Ja, aha. Na, akkor őtet eljesik? Őt igen. 75 000 lesz, 618. És magát? Engem nem. Utalhatom? Persze. 618? Igen. Mit akarsz? Nézzek, mit csinál. Engedj már, te buzi, ne Uraim, buziljál. szálljanak le a színpadról, köszönöm. Csak az nekem már ez a buzi. Szia. De már megint mit kamuzol? Hamza le? Az full a te hibád volt. Norina Diamond itt nincsen, tisztelet. Várjál. Tiffany itt nincsen? Nekem Hamza Alex kéne. Ne ordibáljál már. Bocsánat.
Maszkot vedd már le, légy szíves, szóltam, amikor bejöttetek, hogy Ja, nem jó. kell fent lenni. Meg Na, legyetek ma hát utalja, suttogással, uram. legyetek szívesek, jó? Vagy még nem jött a családi? Úgy van, hogy 10 Köszönöm perc, szépen. 10 000 Mehetnek. dollár, hogyha... Fanni, Köszi. van 5 perc exkluzívat, 3 emberrel, jó? Megbeszéltük itt az urakkal. Köszönöm szépen, Robi, csakvetést, hello! Igen? Gyakorlatilag mindjárt kiderül. Szeretek és a privát táncot. Egy ember zsaljon már le velük. Most akkor mi? Nekem is kell menni? Ja, nem. Mindjárt megkérdezem egy Péter. Egy biztonsági. Én itt fent tartom a frontot, Csikó. Másik hölgyet hozzuk? Egyesbe leszek. Igen. Egyet lehetett csak. Tessék? Egyet lehetett csak. Egy szóval szeretnék egy Ja, itt vagy, bocsi. Bocsánat, nem értem hangosabban egy picit. Ilyet még venni kell. Szeretnék egy privát táncot. Igen, hány percet szeretne? Hát attól függ mennyibe kerül. 5 perc például mennyi? Melyikből? Exkluzív vagy a sima? Exkluzív. Abból egy embernek 25. 25 000? Jó, akkor 2 embernek lenne. Akkor 50 000. Ilyet többet ne vegyünk. Rendben, meg is beszélünk. Jó. 6-18 lehet utalni. Itt van készpénzben állam, úgy jó lesz? Jó, úgyis jó, közelebb jövök akkor. Ilyet többet. Adjál 50 000-et. 49 000 van nálam. És adjál már 50 dollárt, nem 50 000-et. Csukjad be a szemedet? Hölgyem, van magán egy telefon, hanem ez az utaló. Hát pluszban nincs. Van 50 dollár nálad, Csóri? Uraim, tudnak ott levenni az ATM-nél, jó? Itt van, odaadom magának, jön ide, Jó. hölgyem. 6-18. Kéne majd egy 5 percet várni, jó? Mellent van az egyik kolléganő. Jó. Köszönöm szépen. Majd szólok, jó? Jó. Hogyha Addig feljön. nézzük magát, Oké. Általában igen, mindegyik. Mondom, hogy te egy röbben öregsz. Ha valaki lemarad, akkor vissza tudja ott nézni. Megy ez a boa. Szartan nem tudtam leszállni a vécére, ezt most 10 fájik. Olyat ne vegyél. Olyat ne vegyél. Bejegyzett mi kitáncoltam? Hogy nem tudtam. Ahhoz szerintem menjél még vissza 5 percre. Elnézést, ez a... Nem szabad egyébként, Geci, mert aztán Lehet speciál magátok kérni a táncot. Tőlem nem. Ma nem tőlem. De a kolléganőm is nagyon ügyes. Most akit levittek privátra. Köszönöm. Te vagy a Ligi egyébként már Micsoda? Házhoz nem jártam? Hát, srácok, van. Nem panaszkodhatok, de azért itt több. Mi van veled, Dagi? Aha, értem. Mert készülök rendezni egy házból. Nem ad a Bibinek. Akkor aha, ki kell rendelni, igen? De nem tudtak megszólalni hirtelen. Mi van veled, he? Semmi, élem az életemet. Bibi, neked is legyen egy Barbie nevű barátnőd, és akkor nekem is van egy Barbie nevű barátnőm, és akkor... Úgy, hogy felcseréljük, akkor nincs semmi baj, nem Az a nő, akivel mozgok. Vagy Fanni lenne még egy privátod, jó? Jó, akkor lent maradok. Oké, az is egy 5 perces lesz. Nem tudom, hány percnél tartotok. Az én Barbie-m, Anderson Barbara, a Na, és mammát. melyik a Barbie? A mammát. Na most melyik Barbie, melyik öcsém? Te figyelj, most itt oda megyek, aztán megkocok a térdedet a botommal. Nem akartam, hogy a a picsádba. Na hát nekem az nem fájna, tudod, jól adok Urat megkérdeztem, hogy mit szeretné ilyen közel. És most? Szerintem spárolni akar vele. Na jó van. Annyi... Esetleg a... Elvitt egy pics a nyelvét. Gondolod, mert nyugodtan beszélgethetsz te olyan emberekkel, aki érted, értelmes is? Hát, nem Van sok közös olyan, téma. de igen. Ja. Buksi vagyok. Jaj, de szia, nem buksi, bazd meg, te állandóan máshogy nézel. Hát Sziasztok! igen, most eljöttem születésnapom alkalmából. Boldog születésnapot kívánok. Úristen, kinek van szülinapja? A buksinak. A buksinak. Az jó. Figyelj, a Barbara most itt szépen Isten izé van, éltesse. elkapom a kezedet, és 3-szor megpörgettek, hogy itt megszédüljél. Jézus! Na de mit csinálsz, na? Hé, ez nem így működik, Sajnos mondtam, nincs hogy csak nem időm a hátra. vagyok.
Örökletes betegségem van. Nem tudsz más fiúról, aki jön? Nem igazán. Jamákával mi van? Minket beszélgetünk, semmiben. Hát, gondolom Hát, ne haragudj. Igen? Nem, mondom semmiben. Hokizik. Nem tudom. Basz meg. Most Én izének is el kellett menni. járok, meg táncolni. Bentonnak is el kellett menni. Szerintem Nem megoldjuk így. Ja. Nincs para. Pont az. Igen. És Tricita, mit nézel? Nem a mészre. Ne nézz ide. Ki én? Ne, onnan se, igen. Mit? Mit ne nézzek? Az egy zseblámpa. Semmi. Mi? Nem, semmi nincsen. Mi? Úristen. Mit kell látni? Ne dörgölözzél már, hát itt természetes áll a gugid. Hát Áll a jó, de gugia? most áll a gugim, mert Úristen, de beszoptam a gáz. száját neki ilyen, aztán fölállt a gugim. Értem, hát akkor az jó. Figyelj, már van egy kurva nagy villát, szerintem menjetek már oda. Nincs is villám. Kanalom van. Ja, tényleg. Igen, amúgy az Hittem ritka. késed. Az nincs. Mi van, Dagi, fájad a rakad? Szerintem kölcsön menni. Igen. Rúgjalak Akkor rá. átszart, aztán igazából egyébként tök jó, mert a szarástok vitágot úgy esik, hogy végre befért neki a püty. Ja, ez a te. Tesó. Az őszi munkát akar. Köszönjük szépen. Lehet, Mi helyzet, sok minden jó? infó volt Hát. Hiányzik a mama nekem is. Igen. Figyelj, Manya, nem táncolunk egyen? A jakmal. Az ilyen. Megy zene. Készen van, jött a másik akkor. És ráadásul van egy olyan Oké, tánc, hogy nem küldöm. tudom hol. Küldjük-e? Mehettek le nyugodtan, jó? Az egyes szobába. Jó, csak meg kéne kapjuk, hol van, tudod. Tudjátok, hol van? Nem, így gondolom el, nem? Hát nem. Nem tudom, én visszajövök inkább a kedvenc földjemhez, érted? Ez a két úriember fehér öltönybe. Jó? Oké, gyertek. Jó napot, maguké ez a hány? Ez az. Nem ilyen, nem. Jól van, Jamal. Jamal. Jaj. Micsoda a zene? De én meg holnap nem jövök. Ja, te nyaralsz most, ugye? Mit mondasz? Szerintem is nem? Ó, nagyon jó. Na jó, mám. Én meg Menj be majd a csak jövő izébe, hónapban. társas animációk. És gondolj a 13-asra. Neked is tudod csinálni neked, hogyha szeretnéd. Hát, szívesen. Igen? Rendszer így már. Itt át is karollak, és Jézus. megint kellemetlenül fogom magam érni. Mi a címének az Éreztem azt a jó fenekedet. Azt hittem a szagommal. Hát, vagy macskásodva, úgyhogy jó szagod van. De macskák Dagi, büdösek. nagyon el vagy veszve. De te jó macska vagy. Hát látod. Ja, macska. Én tigris vagy. Pásztázok. Nem mondjad ezt, geci, mert Szardennyán állandóan ezt mondták, hogy pásztá, mondom pizza, pásztá, kurva anyád a pásztá. Zene címét megkérdezheted? Hát én most nem tudom, én nem tudom. Cigány, a legviccesebb, itt tudod, egyes eseményeket. Hazaértünk, bementünk egy kútra tankolni, azt úgy köszöntem, hogy buonasera. Azt mondja, csaj, mi van? Ja, mondom, geci, itthon vagyunk. Sőt, itt úgy fogok mondani az ének főnök asszonynak majd egyébként, hogy fizetni akarok, hogy pagare prego. Igen, itt vagyunk Vaníliában, gyere be. De bazd meg. Jaj, hát hagyja. Tedd el. Úgy is fogunk hallani. Itt vagyunk lent Vaníliában. Gyere be, gyere le. Mondjad. Hol a Bentyon? Szereted a vaníliát? A vaníliát, igen. És a vanillát? Hát most látod kinek mi. Igen, teljesen. Te úgy csinálj, mint egy profi. Én mind a kettőt szeretem, szóval. Ajaj. Csak Camilla. Hát, nem mondom meg, hogy hol van, nem tudom, hogy meg akarja, de A bulizik. pátka kell már megint. Igen. Hát izét kéne, már pölonkát kéne rárakni. Igen. Szia, Picúr! Puszi, szia! Anyát szeret? Igen. Mennyire? Sokat tudok. Gyere, adj egy ölelést akkor. Szia! Adj egy csáukót! Cigányány. Jelzni jött a legnagyobb cigányasszony. Te cigány vagy?
Hello! Hé, ne cigányod, a cigány. Hello. Szerettem a cigányokat, már Meg kell leülök. kérdezni, bocsáss meg, elnézést, te roma vagy? Te megkérdezted, te a Kisebbség. vasat viszed a mély telepre? Ja, most te nem kérdezted? Kisebbségi vagy? Igen? Na. Megkérdezed, hogy a fehér Netflixbe te vagy a fekete? Aha. Én Szia, vagyok a Ózdi fekete. vagy? Tessék? Mondom, Én szia, fekete Ózdi vagyok. vagy? Hát igen, igen. Te szólna. Te netted? Azaz. Igen. Egy-kettő lerendez mindenkit. Figyelj már, Kamilla. Mi van? Ha valaki Oké. itt kötekedik, akkor mit fogsz csinálni? Baszlak, bazd meg, hogy nem kezd vele 2 hétig. Így van. Jó. Igen. Találkozunk, aztán elmegyünk, jó? Videó vagy he? Hány percetek Rakjuk van együtt, még? Kamilla. Az ilyet az Isten basznátok! Akkor nem rakjuk együtt, Bocsánat, nem érted? értettem. Kicsivel több, mint egy. Okés. Azaz. Á, neki nincs olyan krempa. Az. Így Úgy van. látom, annyira Szerintem. tudja Dagi is a szöveget, mint te, Kamilla. Így van. Úgyis a te szinteden van. Na. Igen. Jó. Mhm. Nem. Te. Nem. Te. Nem. Te. Nem. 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 De. Nem. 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 Az ilyet az Isten basznátok! Jó, akkor de. Szabdalni. Én meg egyszer nézd meg, Kamilla. Ezzel foglak szétszabdalni. Éhá. Megértetted, Dagi? Megértettem. Tetted a lapot? A főnök azt, hogy azt mondja, akkor a főnök azt, hogy azt mondja. Így van. Köszönöm szépen a követést, A hello! legnagyobb cigányasszonynak szóljak be, de hogy is, hát még élni akarok. Szia! Igen, persze. Ő is jön táncolni, érted? Hát, nyilván ruhába. Nem vicceljünk már. Jó napot. Hát a Kamilla, Dagi bácsinak most már fáj a volt egy dereka, de azért hétig. veled azért optja, érted? Úgyis elkaptak a Ilyenkor másik. nincsen, hogy fájás. Az biztos, főleg én. Cigányasszony azt mondja, hogy Lány. táncolunk, akkor táncolunk. Igen. Na megint a semmit elengedtem. Hát jó, teszed. Mi a kisasszony szerencsé szám? Az enyém? Vagy nem tudom, ki kérdezte. Hát azt nem tűzöm ide a kis bugyiba. Haribo, fizessi a szép hölgynek, hogy táncol neked, csak mondom. Buksi, milyen számod? Ajaj. Mi a számod? Mi baj van, Dagi? De hát Most nem fizessi tudom, a ezt szép hölgynek, tőlem hogy táncol kérdezte? neked. Én csak Tessék? Tőlem vízbe kérdezte? találtam, azért ültem le, de Igen, akkor igen. ide. 6-18. Köszi. Figyelj, Dorci, Ha? Mondd ki. elkötöttem a Haribót a Fannival privátra. Hát felőlem. Keresztfiamat. Gyere Haribo, elmehetsz a Fannival egy privát táncok, itt fizettem neked. Haribo. Köszönöm. Te babcsi. 426. Haribo, te babcsíra. Te babcsira, köcsög. Köszönöm szépen a Így van. követést, Ahogy hello! mondja Kamilla. Akkor valamiért nem látlak kicsi közelebb. Babcsíra. Haribo, gyere ide. Te babcsira. Hello, Haribo. sziasztok! Tudod, nálad lehet fizetni a táncot, igaz? Micsoda? Nálad lehet De fizetni a szerintem táncot. látszik is. Igen, hány percet? Haribo. Jó, akkor 10 perc. Az egy Befizetnek személyre. a Fannihoz egy privát Igen, táncot. exkluzívat 50 000 lesz. Igen? Mi a kedvenc Most számod? megharagudtam rá. 618. Ugye Kamilla, most haragszunk rá. Ó, Geci, nem harag sem. 618, 6, És? 1, 8. Azt a durva életbe. Azaz, 6-os, 1-es, 8-as. Hogy tud ilyet 50 keverni? 000, igaz? Pedig a Csikóhoz Tessék? akartam, csak akkor 50 visszacsináltam 000. volna egy. Így van. Jössz már öreg? 50 darab ezres. Jó lesz 100 darab 500-as is. Ajaj.
Nagyobb tételben Fokozod 20 még, 000-est fokozod is még. elfogadunk. Visszaadni nem tudunk, nem jó a terminál. Igen. Küldtem. Jó, köszönöm. Hát akkor a Fanni. Fanni. Fanni? Én még lemegyek egy. Ja, ott van. Azt hittem itt vagy mellettem. Akkor van egy 10 perc exkluzív, jó? 10 perc? Igen, 10-et kért. Oké. Kislányért jobban aggódok amúgy. Honnan van az a zászló, Kamilla? Nem. Csikó bácsi adta? Apád adta? Apa. Az övé? Igen. Biztos volt felvonuláson. Apa. Igen. Úristen, valaki... Az ilyet az Isten elvicsapott. baszták alkón. Mit mondott, Kamilla? Bántott a bácsi? Nem. Rosszat szólt? Igen. Mit mondott? Mit mondott, uram? Semmit. Niki, mit mondtak az urak? A fenékig A éri kisasszonynak? hosszú hamvas szőke hajra gondolt, előtte meg melyikre gondoltál? Hát ez milyen Amit az Kamillának állat? mondott. Nem, mi? Nem, mit mondod? Semmit Kamillára. Csak azt, hogy aggódnak érte itt a strip klubba. Aha, Kamilla, Hát igen, igen. mutasd már meg. Halló. Gond van? Nincs. Érezd, apu. Ajaj. Vigyázz, már leírja az életedet. Nem lehet ide ülni? Igen. Tessék. 6-18, Kamilla. Igen. Igen. Júj. Azt amúgy lehet buzik. Igen. Ez az. Ez a beszéd, Kamilla. Jól van, Noncsi. Hát sajnálom. Igen, a hőség nagy. Tessék? Hello, kicsi Kamella, milyen ide is vagy? Szia, jó ét neked is, hello. Mondtál valamit? 4. Milyen idős vagy? Azt mondta, hogy 4. 4? Hűha. Na és milyennek veszed ezt a helyet? Hogy érzed magad itt? Jól. Hát ő itt nőtt fel. Hol az Erik? Aha. Erik? Itt vagy Erik? Erik? Igen? Sőt, amúgy ide hoztuk első, nekem is haza. Ugye, Kamilla? Ez Én a itt vagyok. Mondjuk hát te honnan tudnád? Ott mizum. Azért mondom, igen. Nézd meg. Jaj. Uram, le tud ide ülni a kanapéra, vagy oda a másik fotelbe? A fiatal ember vak. Nem. Nem. Ja. Komolyan mondom, most már... Vakcsíra, köcsög. Jaj. Mi akkor, Dagi? Kamilla? Te bakcsíra, köcsög. Jaj. A hölgynek a sziszkád, száma igen. 618, ugye? Így van, igen. Hát most erre mondanám Köszönöm azt, hogy nem. szépen. De nem merem. Megver. Mit? Igen, persze. Gondoltam. Mit szeretnél mondani Ilyen neki? látványban Mondd jobban ki. megy neki. Hát az, hogy nem vagyok a babcsíra köcsögje. Mi van a mamával? Meg fog mondani Nekem mamának. is hiányzik. Igen. Kamilla, ne legyél Igen. luftos. Na. Találd el, azaz. Jó. Ne rugdossad, mert tudod, hogy már öreg, és recseg ropog. Igen. És Egyet ráadásul rámlok, vak. sztorik három felé a Te lábam. bakcsíra, köcsög. Ráadásul vak is. Igen. Meg Kabi, csíra adok neked is. egy tilláncfélészt, jó? Van még maguknál az a... vanília? Igen, látom. Hát van még mit Keresztanyáddal mi rajta van? edzeni. Ott van keresztanyád, itt sem? Hát tátszak ezt ugye.
Jó, inkább. Most valahogy nincsenek sokan, ugye? Nem, hát... Péntek. És időszakfüggő, igen. Hányan vannak a város. Mikor menjen Tudja, mikor vannak lenne a igazán városban? menő az úriember? Tudja, mikor lenne maga igazán... maga? Tudja, mikor lenne igazán menő? Mikor? Hát kifizetné a privát táncot a hölgynek, azt elmenne vele privát táncra. Már is leveszem. Akkor elmenném kalapomat, ami nincs. Mennyibe kerül egy privát tánc? Hát az exkluzív az 5000 per perc per fő, a sima az meg 3000. Tessék, mondjad Kamilla. Tehát magát kellett volna hívni egy privát táncra amúgy. Igen. Mondjad. Köszönöm szépen a követést, hello. Kit szeretné? Nem dobott keresztanyádra. Hát akkor Vedd el, menjünk egy Kamilla, évre. fújd el. Megettem nem Majd oda megyek, elfolyam. Megvan. Csak egyes. Csak egyesével. Szerintem én privát tánc nélkül is menő vagyok. Na, ennyi. Ennyi. 73. Persze. Köszönöm. Ez igen. Önbizalomban nincs hiány. Így van. Nincs. Egy másodperc. Meg az öndicséret mindig szagos. Csak akinek van önbizalma, az pont leszarja. Ennyi. Ezt hallgassátok. Ezért fizetni kell kislánynak, csak mondom. Igen. Jó, baszki, kinek Nem. Hát köszönöm szépen, hogy a zsebembe tette ezt a $2000, de szerintem a hölgynek szerette volna adni. Így van, Tehát így úgy van. van, hogy 3000. Ki a kislánynak szeretted volna adni? Szóval, hogyha 10 percet szeretnél, akkor Bárkinek. 30 000. Gyere ide, Kabilla bácsi adott pénzt. Tudja mit? Én ide jövök közelebb, és a bugyjába benyomom 2000-es. Oké? 618. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Ezt a bácsi adta. Dagi bácsi is Így az. szépen oda beteszem. Én köszönöm. Az vagy Edem egy NPC. Ajaj. Amúgy igen, Edem Gitározzak NPC neked, Kamilla. Kamilla? Az igen, dob is van. Kamilla még óvodás, nem? Igen, egy elit óvodába jár és bentlakásos. És ő a legjobb Most tanuló. engedték ki, nem látszik rajta? Ilyenkor mindig fel van pörögve. Telepi Az nagyasszony. Szeretsz itthon lenni? Na, tehát úgy Igen. van, hogy Jó van, Gizi. 3000 per perc. Tehát, És ha mit 10 fog majd percet szeretnél, tanulni? akkor 30 000. Micsoda? Mit fog majd tanulni? Hát, majd azt ő eldönti. Táncos nő lesz. Az majd fix, hogy már ez az övé, ha majd felnő, és azt kezd vele, amit akar. 3000 per perc. Persze, ott a hölgynek majd adjátok át neki. Itt ami van szembe velem. Igen. Nem ott szembe, ott másik. És a lila hajú fiatalember, ő táncos? Nem. Én igen, az Ja, csak Nem így. táncos. Táncol. Elviheted egy körre. Csak vendég. Köszönöm szépen, nagyon Elnézést, kedves kisasszony, vagy. És ő Tessék? van fel, jó? Elrabolnám itt a hölgyet 5 percre. Látod, öcsém? Simára megy ő csak még most egyenlőre, jó? Na, hát az tökéletes. Egyedül megy vele, vagy ketten mennek? Le, egyedül. Jó, rendben van, akkor ez $15,000 lesz. Jobbját, Kamilla. 618. Egyedül mész? 6-18. Igen. De azt mondta, hogy csak ketten lehet, vagy egyedül, na. Azért mert egyedül érted. Köszönöm szépen. Én köszönöm. Hány perced van, Fanni? Így a csibész. 2 van még neki. Jó, akkor Nikó, menjél le a Nikivel, jó? Nikó! Kamilla, rugdosd már meg Nikót. Jós néz ki. Szóltál? Igen, menjél már le a Nikivel. Szakad voltak. Jó, gyermekem. Simára ment, jó? Na. És 5 perc. 5. Jó. Egy órára Kamilla, gyere egy kicsit. Hát súgjuk velem, de flatbe. Melyik kiszolgálom az urakat? Ti fizettek. Akkor Híró, te fizetsz.
Jövök, Aha. itt vagyok. Mit isznak az urak? Mit nem? Szép jó estét kívánunk. Hello, sziasztok! Szia! Arra hozok pénzt. Nyugodtan választhatok, srácok. Állítóan ne felejt. Na, nézzük, csak ott van az itallap. Meg tudják nézni ott fenn. Hogy mik vannak. Legalább csak egy Sex on the Beach-et elfogyasztanék. Oké. Többi? Az jöhet nekem is. Az jöhet nekem is. Egyet? Mindenki? Igen. Igen. Jó, hozom is, és akkor még megvárom a sapkás urat. Nyugodtan számolja rá plusz 10 000-et. Mit hisztok, srácok? A Sex on the Beach-et. Jaj, koktéloztok? Igen? Gyere csatlakozni is, már gondolsz hozzá. Nem. Te is igyen Sex on the Beach-et. És önnek mit hozhatok? Én egy viszkit meginnák, egy csivászt, jó? Csivászt, jó? Aha, köszönöm. Megnézem, hogy van-e. Mondtuk itt közben a kiszolgáló hölgynek egy jó vaskos... Hát, de mondtuk neki egy jó vaskos borravalót is rászámolhat. Hát akkor én aztán nem fizetek, bátyám. De, te fizetsz most már, tesó, ez már kész, ennyi volt. De. Kimegyünk hátra és megruházunk akkor, hogy nem fizetsz. Dehogy is. Hát dehogy is, a főnök meghívott minket. Hogy hívják rá? Érted? Egész nap hajtunk neked, bazd meg Te leszeded a bácsit az asztalról? Nap. Után találkozunk a sok idiótával, tegnap csak számolod a lóvét, szóval azért ennyit megérdemlünk. Kérdezzem itt a másik két fiatalembert, aki az alkalmazottam, hogy erről mit gondolnak. Miről, mert közben nem voltam itt fejben. Más a véleményetek, akkor veletek is hátul találkozok. De egyetértek vele teljes mértékben mindennel. Ez már jó. Igen. Jó, akkor majd a felmondásba megint, jó? Akkor még Na végre. Ne hagyd, hogy megtörjön, ne hagyd, hogy megtörjön, állj ki! Mi többen vagyunk. Állj ki magad, én nem. Ne hagyd, hogy befolyásoljon, hát. Uraim, egy pillanatot kérnék, jó? Oké. És bajom van. Na hát, ilyet se láttam, nem fordult velem elő ilyen. Köszönöm. Hello. Köszi a követést, hello. Krempa, ne üzleteljél? Neki nem kell semmi. De nekem ilyen ingyen behozhatsz bármit. Odaadom én neki, eskü, add nekem, Krempa. Megyünk versenyezni? Hova? Hát holnap a Gotti versenyszervez. Gotti szerelőtelep. Gotti Veloce Service, tuning találkozó. Kiviszem a zsigulit, jó, hülye. akkor adnám is. Kinek kellett a csivász? Kinek adhatom? Nekem ezt köszönöm. Kitöltöm. Számot kérek. Csekit érkeztél, legkésőbb te fizetsz. 7-16. Jó, parancsoljon. Adom a koktélokat, és $2000 lesz, jó? Ki van? Nagyszerű. Itt a kollega rendezi a szekket, köszönöm. Oké. Ami igen, piros sapkás. Köszönöm szépen. Szívesen. Uram, magának sapkába, száma? 443. Parancsoljon. Mit szeretnél? Az enyém 833. Még itt a fiatalembernek kérnék, és akkor fizetek egybe, jó? Jó, mit kér az úr? Mi van? Hát balra nézd, csak ott elnézel, van és az akkor... itallap. Valami jó kemény tömény. Kemény tömény? Azaz. 89,9%-os abszint, pont azt akartam mondani. Igen. És egy mentőt is hozzá. Nem kell ahhoz mentőt. Már itt is dörög. Nem magadban induljál már ki, mert kirúgom a lovadatnéket. Hordádja a felszerelve komplet. Köszönöm. Elfekvőben visz. Ez? Nem baj, nem probléma az. Akkor 2004-et szeretnék kérni, az úrnak mi a száma? Jó, kiveszem itt a pénztárcát a farzsebemből.
3. Beszámolnak Parancsolja. kellő összeget. Átnyújtam a kisasszonynak a pót felett. Köszönöm. Számol kisasszonyom. 833. Parancsoljon. Köszönöm. Mi köszönjük. Uram, magának mit hozhatok? Na, akkor egészségetekre. Egészségetekre. Köszönjük. Egészség mindenkinek. Tessék? Na nézzük, mit ad az asszony. Bármit, hozzon nekem bármit. Bármit? Akkor unikornis koktél. Az a legjobb. Az igen. Hozzak egyet. Az igen, baszki. Elvetek le egy ilyen abszint. Hát ebben más is volt. Kitöltem ide a pohárba, teszek hozzá egy szívószálat, egy pár jeget dobok bele. Kis csillámport. Mi a száma? 73. Jó. Köszönöm. És akkor 1000-es lesz 833-ra. Baj van? Niki akar veled beszélni, ha? Jó, jövök. Akkor vedd át, Nikó. Melyek, akkor beszél. Jó. Itt vagyok. Bocsi, csak fejben kicsit bajos már a helyzet, szóval... Jó, menjél nyugodtan, mi is úgyis nem sokára És csak- zárunk, egy pár perc, jó? Tessék, nyugodtan. Ja, gyere akkor hátra velem. Bemegyünk. Nem egy sők rádió. Én elmegyek egy jó órára, majd később jövök. Srácok. Jó bulizás. Jó. Lehet, hogy el fogok tűnni, akkor majd holnap rendezzük a dolgokat, jó? Persze, nem probléma. Gyere! Hagyd ott a fiókba nyugodtan. Mit? Nem hallod, gyere már. Semmi. Hol vagy, Niki, gyere! Jössz, Niki? Hello? Itt vagy, Niki? Azaz Kamilla. Hopp, el is tűnt. Nagyon gyorsan kellett mennie. Elment a hölgy tiszteletem? Igen, elment. Semmit nem kell átvenni Kamillának. És egy 5 percig zárunk, jó? Igen, igen, igen. Akkor menjünk. Menjünk, jó vagyok. Jó. Mit csinálsz? Táncoltok? Táncolunk, igen. Az igen. Mertem volna nemet mondani, mi? Kamilla. Igen. Most ki kért fel kit? A Kamilla engem, képzeld el? Aha. Igen. De nagy asszony. Hát. Kamilla? Dagi bácsit tanítottad már cigány táncolni? Igen. Jó. És tud? Igen. Ja jó, azt hittem menthetetlen. Hát ez hogy ennyire nem vagyok menthetetlen. Csak néha. Kamilla, képzeld el, hogy szerintem, gyere, ez egy pletyka, Kamilla. Úristen, egy pletyka. Gyere ide. Képzeld el, szerintem a mama az gyomros. Igen. Ilyen nagy gyomorral volt tegnap is, tegnap előtt is. Szerintem lesz egy ilyen kisnénikéd, nem nagynénikéd, hanem kisnénikéd, érted? Felbírod ezt fogni, Kamilla? Én sem. Jó. Viszontlátásra. Igen. Viszlát! Ne üss meg, Kamilla. De Kamilla, az is egy pletyka, hogy nem tudni, hogy kitől, Dagitól, Csikótól, Karcsitól. Érted? Vagy... De nem lesz gyermek. Hát akkor mi fel volt fújódva, vagy mi? Hát megetett ötöt káposztát, aztán a gázok dolgoztak. Aha. De ma csilis babot? Úgy nézett ki, mint egy 3 hetes vízikula, úgyhogy Á, úgy. Hát nem úgy nézett ki, Csikó?
Amit a főfújtam volna egy ló. Na, látod Kamilla, én mondom. Az ilyet az Isten Hogy nagyon levegős volt. El lett pumpálva a mama. A táborba. Köszönöm. Köszönöm szépen a követést, hello! És ezzel az Igen. Camilla Steddel. Mondjuk egy kb. Olyannal lett főpumpálva, igen. Igen. Na jó van, srácok, hát szerintem zárjunk, jó? Nem, Camilla, nem. Jó, rendben. Odahajlok, Akkor zárás! Kinyom. Zárunk. Nekem is ki kell menni, Camilla. Puszi. Ja. Jó legyél, gyere. Pusz. Sziasztok, jók legyetek. Utak. De gáz. Camilla, Hát ha szar is lábuksz, az. akkor nem tud kimenni. Igen. Ha gondolod, amúgy Ezt is megvárhatsz megkértem. minket a izé előtt, a klub előtt, jó? Jó, ott. Azt szerintem megyünk. Jó. Mazsola? Szerintem János elvitte. Jaj, ő is János. Fanni, fiatal, mi újság? Obiban. Nem jár Kamillához, fél tőle, mi? Nem lehet. Én mondtam neked Kamilla. Simán lehet, hogy fél Szerintem tőle. fél tőle. Jó. Jó, azt Jó. mondja, jó. Jó. Mi más mondhatna? Na, mennyit Hát nem kerestél? tudok kezdeni vele. 11 ezer. Jó. 50. Jó, maradjon Fanni, oké. Rendben. Nikó? Azért ezt ne dobd el, Camilla. Ugye? Kamilla, tedd le? Én kérlek szépen 30k. Csak. Nikó. Igen. Hát ez szomorú amúgy. Azt Hát, mondja, hogy 18 darab ezres. Te bakcsira köcsög. Mi a számom? 833. Jó, Parancsolj. osztom a fizukat. Számod? 506. Parancsolj. Köszönöm. 689. 689, ugye? Igen, köszönöm. Ó, Csikló. 605-ös. Kamilla. Adott Köszönöm neked szépen. is. Hogy csöndbe maradt azonnal, amikor pénzről van szó? A legjobb biztonsági őr. Köszönöm szépen. Ezt jól tetted, Krempa, látod? Szia, Roland, köszönöm szépen, jól vagyok. Na, Zsamó. Mindenki eltöltözött? Köszönöm. Jó, oké. Köszönöm szépen a követést, hello. Munkát visszakértétek? Hát, ja. Hogy bírja el ezt a izé, nehéz gitárt. A vériben van. Homlokon Nem baj. csattogni fog homlokod. Úristen, hagytam magamnál $5. Hát nem tudom, az ki fog tudni menni innen, csak hogy a munkáját nem fogja tudni visszakérni. Niki, majd beszélek vele. Majd szóljon. Szólj, azt bejövök, azt megoldjuk. Jó. Úgy nem tudom. Hallod, akkor beszélsz vele, hogy majd, hogyha itt van, hogy ha holnap te ráérsz, mert én nem leszek, hogy segítesz nekik jönni. Persze, persze. Jó, zárok. Sőt, mindjárt meg is írom neki. Amúgy. Jó, oké. Jelenleg ezzel tudok szolgálni egy 5 személyes plusz csomagtartós autóval. De szerintem tökéletes.
Vagy hogyha jön Bentjön, akkor hozhatja a személyes, abba többen elférünk. Jó, oké. Majd menni kéne el a Léhő. Akkor menjünk Léhő addig. Jó. Nem tudom, várunk még valakit? Igen. Jó. Kamilla? Igen. Felkészültél apádnak a szarpoénjaira? Nem, Krempa, holnap fog Talán nem leszek. lehet, az nagy baj. Hát mondjuk egyszer ugye vasárnap megmegyünk hozzátok. Van neki jó poénjai. Kinek? Az apjának? Igen. Egyszer-kétszer, hát most ezzel nem mondtam sokat. Egyszer? Nem. Ó. Neki egyik se tetszik. Igen. Kamilla, nem emlékszel, azért raktad el, Krempa. Jó poénokat mondani. Írd le neki a Te papírra. bakcsira kocsod. Az. Igen. Valamit nem csináltunk még ma. Hey, na ki tudja, hogy mi az? Címeremet. Hello. Szia! Sziasztok. Hello. Szia! Szia. Akkor elrakom Szia. a percit. Szia! Amit nem csináltunk még ma? Levettem a szemüvegem. Na, senki? Ezt? Nem verekedtünk. Azaz! Így van. Azért mondtam, hogy levettem a szemüvegem. Mehetünk! Bent hozod a mercit? Igen. Betony. Csak lehet koszos. Nem. Nem, egy így lettek, hogy megszerelje? Jó, így. Szerintem még nem kell majd Linél. Kamilla! Bár szerintem így is befértek, én nem csatlakozom. Nem jössz? Szia, Fanny. Nem, mert még ezért van egy pár teendőm sajnos. Oké, szia, Fanny. Szia! És a Benni tud róla a teendőkről? Persze. Ja, jó. Szia! Őt kell tenni. Vagy mi van? Aha. Ő a teendő? Teendő. Teendő. Na, azt mondja, hogy... Csöptem a másik le. csatira. Jó, oké. Itt vagy Csiklau? Figyelj már, Zogorbozsó. Tessék. Kamilla annyira hiányolta a szarpoénjaidat. Tényleg? Igen. Nagyon, azt mondta, nagyon hiányolta. Mondta nekünk, hogy szeretné hallani egy-kettőt. Hát, Kamilla, tudod, hogy mire buliznak a kacsák? Jaj, ne. Aha. Az igen. Jaj, dik milyen pit manőver volt. Az jó volt. Szegény. Szóval, Kamilla, tudod, mire buliznak a kacsák? Ne, Benton, ne. Hip-hopra, érted? Hip-hopra. Miért amúgy ez jó? Köszönöm. Jó volt. Ugye ez ugorós? Nagyon, valóban. Hát figyelj, a többihez képest amúgy esküszöm, hogy Kamilla, jó volt? Agyrákot kapott Csóri. Jó volt. Igen, nagyon jó volt. Mindenki mondja azt neki. Igen, nagyon jó volt. Kamilla, most Valóban. miért halkultál? Az a baj, nekem csak zsidós viccek jutnak eszembe. Aha. Majd akarok veled beszélni zsidózó Kamillával. Örök vagy játék, megfelben. Más mi között van hozzá? Ja, valóban. Heli csopát. Én szívesen elfogadom, vagy befogadom, vagy hogy van a... Hallod, Kamilla? Keresztapú örökbe fogad. Micsoda? Keresztapú örökbe fogadja. Pujának puját. Igen. Ezt kimondta. Ezt kimondta. Buzik. Úristen. Hol? Baleset volt ott. Az M3-as autópályán. Ha van baleset, akkor van jobb eset is. Segítsünk nekik? Menjél tovább, nem, Dé. Jó. Na. Ne legyél mennyire jó. Jó van, na. Vicc volt. Abból csak a baj van. Vicc volt. Segíts magadon, Isten is megsegít. Igen, meg boldogok a lelki szegények. Övék a mennyek országa. Igen. Enyém a pokol lesz. Remélem én is. Az az igazság, ha a mennybe mennék, nem sok ismerősöm lenne. Én ott lennék. Hol? A mennybe? Jó, hát akkor nem fogunk találkozni. Miért nem Túlvilágon. ott lennék? Szerintem én Bozé. De te odavaló vagy a mennybe. Most miért? Követlek el. Ez. Zsamu. Csikó, te hol fogsz menni? Ha nagy leszel. Purgatóriumba. Előző életedben Következő Bozé. voltál? Micsoda? Előző életedben lú voltál? Mi az a ló? Hello. Ja, ló. Értelek. Igen. Csikló.
Igaz. Kamilla, te is már fixen oda fogsz kerülni. Azóta meg se szólal, mióta viccet mondtam neki. Kamilla? Mert sokkot kapott, bazd meg. Én voltam bajban Kamillával. Lehet, hogy kéne mondj egy újat. Nagyon telefonozik szerintem, biztos. Aha, megint Vagy te jóval? Vagy szerintem kiskutyákról álmodozik. De nem veszünk neked kiskutyát, Kamilla. Nem veszünk, Kamilla. Mi annyira örülne neki? Nem örülne neki? Itt így megállok. Szabályosan. Faszom bele ebbe a szarba. Ámen. Ja. Gyerek előtt csúgyább beszélsz. Abban nézzél rá a siggér. Passzinak. Eljön valaki a Sikerül? Az autónak is faszom sluszkulcsa! Az Istennek a faszát! Az igen. Aha. Azt kéne amúgy. Mi történik? Mi nem jó, mi jó ideges? Jaj, ne haragudj. Jó, se darabos amúgy ez a srác. Azaz, Grandpa, lemaradsz. Van izém, tűzijátékom. Aha. Most pont este van, mehet majd. Jó, elviszem a dombra. Az, hogy rám nézel. Megyek fel, mert akarok mondani valamit. És látsz-e valamit? Hogy Na, akkor ugyanazt kell csinálnod. Kamilla mostanában nagyon meg van változva. Mert? És azt tudod mióta van? Mióta elrabolták? Aha. Több kéne elvinni egy pszichológushoz? Hát elvihetjük majd. Jó. Szerintem... Jó utána neki. Beszél egy... Úristen! Yeah. Aha. Ezért... De te szebb vagy. Igen. Kint van amúgy most is egy, azt hiszem, nézd meg. Nézd meg. Azaz. Tűzjáték. De szép. Ja. Hát, srácok, ez úgy néz ki, hogy nem sokára megyek. Itt van, uram? Gyere már. Hol vagy? Mi a baj? Igen? Ezt a szarkocsiba bele! Jó, már is megyek. Tényleg kervette. Kamilla? Kamilla? Jó van. Rimálni. Na, üljünk be. Apád faszát. Igen. Szó szerint. Ülem a életem, és itt nem vagy P1-em. Gyere. Hát, mare, nekem pedig kéne egy P1, bassza meg a jóisten. Nyitottam elvileg. Az jó. Most? Nem. Mi vagyok én? Pénzes kis kapasszám. Ti. Hova? Menjünk akkor hozzá. Haza? Aha, jelölöm a hazán. Jó. Vagy amúgy Tessék? Igen. elmehetünk a izébe is, a putriba. Ide? Vissza? Nem, a másikba. Az igaziba? Jó. Igazi. Mi ez, kamu? Originál? Ez Jelölöm izé neked is. azt is, mert az És ez? nehéz lesz. Jó. Aki szereltél? Nem, mert be volt zárva a kocsi. Ja, jó. Nem, be volt zárva. Aha. Én mindig bezárom, mert mindig elviszik. De hát hiszen itt ülök benne. Hát az Szerintem egy dolog. engem kivinnel. Aha. Igazából bárki. Hát, én nem vinnélek el, az biztos. Na látod. Olyan vagyok, mint egy jó Megállsz, autóriasztó. akkor megszerelem amúgy. Érted. Amúgy nem is mondtam, még Fanni és Karcsinak hívott. Na. Akkor Ajj. Karcsi maradsz. Valakinek a van retina. egy új retinája, elnézést. Úristen! Szemem kiégett. Szeretnék kérni egy új szemgödröt. Faszt. A gecit. Még megvilágosodtam. De mész. Ja? Azt hittem megszereljem. Megszerelheted? Autópálya Ja. közepén, hát azt így Hát illik. persze. Így van. Ez zsebben Valaki be- szól, beljebb. akkor meg beleállsz. Mely bejebb Köszi, van. Grandpa. Köszi. Így már nagyon jó. Mi volt? Hát Remélem, látod igazából fény lett, érted? Elkapcsolta valaki a villanyt. Jó, szerintem stoppoljatok itt. Nem ilyen száraz helyen élnek a túzok? Csikó, te Száraz hiszel helyen túzok. Aha. Túzok. Te hiszel a túzokba? Csak a púzokba. Aha.
Valaki hisz a tuzokba? Az mi, az egy állat? Túz, igen. Madárjon. Túzok. Én nem hiszek benne, mert nem ismerem. Mit túlzol? Eltúzod, vagy mi? Elhiszed, akkor hiszek neked, és akkor hiszek benne. Én még nem találtam tuzokat, de szerintem cuki. A izébe volt régen a felbe. Aha. Nem ismeritek senki azt a mesét? Ismerem. Én csak a lehet ismerem. Amikor Luffyval felrepül a Nagyon ház. depressziós mese. De vagy már a depressziós, Be meg a mese. ismerem. Akkor az nekem való. Hát én meghallak. Te vezetsz nagyorú. Szeretnéd? Legyen? Nem. Még itt vagyok, még Mutasd, meg tudom mit tudsz. szerelni. Ha úgy van Önöket kössük be. Nekem az az első, más panifert kétszer áthúztam magamat. Az olvasószemüveg van rajtad? Cukros hordó. Nincs rajtam szemüveg. Nincs? Hát Jó, ez akkor a valamit vegyél fő. Easybe. Jól vezetek. Jól lásd az utat, meg a rajta közlekedő nincs most többiek. Nálam jobb sofőr. Ez kell mondjam. Képzeld el, ma nagyon nem volt jó a keresetünk. Sajnálom. Hát elég Nem tud- szomorkás volt Nikó miatt. Nem tudtam hirdetni, Csak mondom. bocsánat. Micsoda? Mi? Ez ki Az mondta? ilyet az Isten pasznál. Igen. Ahogy Kamilla mondja. Pontosan. Megszereltem és direkt töröd össze amúgy az elejében. Biztos a péntek miatt. Azért krempa. Ez így igaz amúgy. És minden viccnek a fele igaz. Úristen, de mész. Nagyon mész. Úristen, ne biztos, de... Úristen. Nagyobb vagyok, figyelj. Ne biztos, mert kőművesnek képzeli majd magát a kanyarba. Ezt figyelj, már mikor akarsz felváltani? Ja. Figyeld ezt a trükköt. Ja. Vagy segítsek? Nem állunk meg? De. Esik az eső, csúszik az út. Erőfényes testítés van. Esik az eső, süt a nap. Paprika Jancsi mosogat. Jó volt. Köszönöm. Köszönöm szépen a Inkább követést, mondd azt, hello! hogy egy csúsztál Tixeron, vagy nem tudom. Ez még Aha. hihetőbb, mint az eső. Úristen! Vég. Hát néha ilyen vagy darabos. Ja? Igen. Ha. És nem Nincs kicsi. vezetni, Szuperuzsi? Nem. Ja. Nagyon jól vezet, igazából. Versenyző voltam, nem tudom, Batia. mondtam-e már. Hát már egy párszor. Csak Most még derbi. mutatni nem mutattad. Mindig azt 12 órás mondod, amúgy versenyeken. kapta halt. Szerintem úgy igen, Roncs derbibe. Meg Dakaron is voltam egyszer, ma mondtam. Hát akkor azért vezetsz te ilyen Takaron. vadul. Dakaron. Takaron. Takaron voltál már. Ezével, Ott robogó. voltál. Ja, nem robogóval. Nézőnek voltál a Dakaron. Nem rosszul, hogy föl kellett volna menni. Tudom. Akkor most itt. Hát én megkerülöm. Hát de itt mindegy. Batia. Édes jó Istenem. Én nem szólok rájuk, igazuk van. Beleszólnak. Hát igen. Pedig amúgy nem vagyok egy olyan ember, aki beleszól másnak a vezetésébe, de a tiédbe. Hát de ők szólnak Szerintem bele. még a legjobb idegrendszerű ember se bírná ki. Én csak egy jó tanácsot adtam, hogy ott fel kellett volna menni. Hát ez beleszólás. Én csak jó tanácsot adtam. Az meg nincs elég spanifer a kocsiba. Az krempa tapasztalat. Hol Úgy a látom, jó szervó Istenbe rajta. mész a jártán, te fiú? Jó, nagy volt az ív. Figyelj, most szük. Tessék. Költözünk, Igen, Kamilla? Kamilla. Igen. Jó. Nem. Mikor? Megjöttünk képségbe. Most? Kocsi is jól van. Sziasztok! Hello! Szia. Viszlát! Elnézést a zavarásra, kérhetek egy autót? Ott. Ennyi, Kamilla, azért itt a légy válasz. barátságosabb. Autó. Adhatok Kéne neki neki egy egyet. autó. Gyere. Olyan büszke vagyok rád, Kamillám. Köszönöm szépen. Igen. Gyere, Kamilla, vegyünk kaját, míg apád. Vagy van kajád? Nem. Na gyere, mit vegyek neked? Mindent? Hol lehet itt venni? Igen. Na hát, Kamilla, máma nem eszel? Mi közöd? Nekem mi közöm van hozzá? Kamilla. Itt lehet venni? Hol lehet venni? Bocsánat. Bocsánat. Na mindegy, akkor megyünk... Jó. Okostól Menjünk már valahova. Kamillának hagy vegyek kaját. Jó.
Adjak egyet, Camilla? Gyere, vakcsíra Nálam köcsög. is van amúgy menü. Ja, Itt van ez a bean, nem tudom micsoda. A Bean Machine. gyere. Mehetünk. Kapsz egy kis kolbász, Camilla. Gyere, Camilla. mustárral. Jó napot, uraim! Jó napot! És hölgyeim, akarod mondani? Menjünk, nem visszük haza. Eredj akkor! Csókolom. Jaj! Audi! Majdnem Menjál rajta a pótolva. Erre szokták azt mondani. Valaki tovább tanul. Aha, jobbra, mert te sem nagyon tanultál tovább. Majdnem van Itt egy. jobbra. Jobbra megint? És majd egy balos. Hát bazdmeg, nekem is majdnem van még. Jó, és parkoló. Ó, te drága, jó Isten, mire eljutunk A-ból B-be, ott van egy méter össz-vissza az Parkoló? Ide jövünk? Az ilyet az Isten! Jó van az itt is. Geci, inkább gyalogolok. Figyelj már, amúgy nem aludtad ki magad, vagy mi a baj? Nem aludta ki magát? Már sose alussza akkor ki magát. Hát hogy Most lehet miért? így vezetni? De... Dagi? Tetszik élni? Dagi, sokkot kapott. Ez Nem a te látom. hibád. Hagyd a gecibe pótoljuk azt is. Én jól vezettem Zugorozsó. Felvegyél, Camilla itt az úton, ahogy átmegy. Jó, vagy Houdini. Na jó. Na. Hogy itt valamit barom elüssön. Na jó. Mit vagyok? Lehetünk, sokkot kaptál a vezetésétől? Igen. Most miért? Oké. Szerintem Jobbra jól nézek, volt. Semmi, átmegyek. Azt nem mehetünk Ákul. Ütemre kezdjük. Jobbra nézek, balra nézek, és jön egy darabos P1. De nem, eskü nem jött sem. Hát darabosan, de jött. Szerintem most menjél ott tölteni. Csűgec. Mhm. Camilla, mit kapsz? Hűt tojás, jó lesz, Camilla? Igen. Én még a mama fönszétezem. Smekleves is ma, gondolod? Én már megettem. Ezt megden. Mikor a másikat mondd már el, amit mondtál múltkor, amiket nagyon Azt se kacagtam. tudja már, hogy melyiket mondta. Amikor repültünk. Akeli, Bekefly. Azaz, Akeli. Cukros hordótól tanultam amúgy. I believe Hát vagy I can Emiliótól, bazdmeg, nem? Nézd csak, Camilla, ilyet teszik a királynővő is evett. Mi a szám? Hát nem az 506, szóval... Hát meg Camilla, Akkor az mert te is úgy 572? jársz, mint a királynő. Igen. Teszik. Köszönöm Kérsz egy cigit, Zugorozsó? Nagyon szívesen. Van rózsaszín lifád? Igen. Megint? Aha. Hát nekem egy kajcsim van, szóval én is veszek valamit. Tessék, odaadom. A bácsi ad menüt, heti menüt. Igen, mi a heti menü? Igen. Jót ad? Igen. Amúgy, a batilla. Milánói sertésborda. Ó, azt szeretem. Jó, Camilla, te is kérsz inkább menüt? Tessék, Zugorozsó. Adod apádnak a maradékot. Odaadtam. Lifát. Köszönöm. Amúgy Gyújtód van? Amúgy, Benton jól vezet. Igen. Nincs sajnos. Valóban. Bevettem Áramot. az Paplant. Jól vezetek. Én nem tudom, szerintem működik. Meg Köszönöm minden szépen, egyéb Camilla. mást. Te adtál kaját? Igen. Szerintem baj van, Camilla. A maradékot adta oda. Mondta. Biztos ne vegyük el Én- pszichológushoz. Minek? Tök rendben van, téged kéne elvinni. Az Én téged vagyok a semmilyen én vagyok a sok nem ér. Vakcsíra köcsög. Hé, látod? Van egy gyújtód. Nincs Valakinek sajnos. van egy gyújtója? Másik nem betyárban láncfűrész van. Elfonyás Filippen van még. Itt mi van? Itt nincs egy gyújtó. Láncfűrésszel is izé. Tessék. Egy kis széke. Ó, az Semmi baja nincsen. Azt nem... Camillánál van molotov koktél. Az Camilla, az nem jó, tedd el, fújd el. Fújd el, Camilla. De ne nyálaszd össze. Ne nyálaszd össze, mert lehet, hogy még Nem megyünk elkidobjuk. fölgyújtani a múltkorit. Nem. Miért nem? Nem. Mi vagyunk a Amúgy, gyújtók. Menjünk nekem gyújtót amikor venni. elmentetek, Igen? akkor megláttam publikba. Aha. És már Miután- egyedül nem álltál neki? Hát nem volt nálam, mert bent nem adta oda. Mi? Kami? Jaj. Aha, az előbb is ez volt. Camilla, ne boríts fel.
Kázik előbb gyújtó. Dick, elővettem a telefonomat, nézd amúgy milyen vagány telefonom van, Dagi. Nézd meg mi van ráírva. Na mi van ráírva? Daura. Igen. Igen. Na, ez nem kell. Ugye? Ugye? Azért tudod mi van ráírva? Valamit talált Semmi. szerintem. Nálad van a... Rose Gold. Aksit találtam. Igen. Mi? Jó. Pszichológushoz kéne menned. Nem tudta tanítja neki a csúnya szavakat, ő mondta a vakcsira, csak nem plegykálok. De, mert erre volt. Ki mondta? Ki mondta Benton. neki? Benton. Te mondtad? Mit? Te tanítottad meg vele a vakcsíra köcsögöt. Nem igaz, ő tanította nekem. Életemben nem hallottam ilyen. Egy biztos fülladagi. Hát mondtam én is, de azért meg Kamilától tanultam. Egy fülle. Találtam 2 kenyeret, az nem jó? Az nem tud Nem. meggyújtani? Hát, hogyha összecsiszolod és nagyon száraz. Na jó. Tesco-s. Csikó, ne! Mit csinálsz? Úristen. Mi? Azt hittem nagyobb baj van. Eldobott egy molotót. Jó. Az a baj. Volt benne féktárcsa. Na gyere! Megnéztem Gyere, nagy orrú. Nem volt Gyere már! Nem Milyen volt nagy orrú, gyújtó. az te vagy? Én nem vagyok az. Nekem kicsi. Itt majd egy jobbos, jó? Nem az orrod kicsi. Most még az orrodról van szó? Én csak kérdeztem. Figyelj már, ezt az olcsó kólát vigyünk? Hát szerintem ez... Aha, Mi? igen, szerintem. Ez kofola. Micsoda? Mama mindig ilyet hordott, Dick. Azt mondta, Dick, Nikó, itt most van mentek a safe hely. stripklubba. Zugorba Ah. Igaz, hogy üres, de nyitva van. Az a... Hallod? A picsám. Na, igen? Azt mondja Nikó, most mentek be a stripklubba. Én. Nem, valaki. Hát nyitva hagytad? Most mint hogyha láttam volna. Szerintem Bazsi. Meg tudom érteni. Már akarom, ne. Mama szavai... aha. Nyitva hagytad? Valaki. Hagyta, úristen. Aha. Uraim, fáradjanak ki, légy szíves. Tessék? Köszönjük. Fáradjanak ki, légy szíves. Csak az egyik kollégánk nyitva hagyta. Mindjárt megyünk, Nikó, jó? Menjetek ki egy picit. Igen. Elnézést. Zugorborzsó! Maga a főnök. Gyere csak. Nem maga a főnök. Nyitva hagytad? Nem emlékszek rá. Nem emlékszel rá? Jaj. De jötték utoljára. Lehetséges, de nem emlékszek Te rá. bakcsíra köcsög. Nagyon siettem. De hogy lehetsz ilyen... Au, ne rúgdod. Fáj. Ha hiányzik valami, te rakod be oda a kasszába. Jó. Ugye azt tudod? Nézd meg! Igen. Most számold meg, hogy megvan-e az összes. Jó. Hát elég, ha ránéz, leszámolja úgy, hogy van. Ott van a kassa? Nem. Miért lopták azt is? Ez jó. Aha. Nem hallottam, hogy A számoltál kassa volna. hiánytalan. Oda van írva, hogy mennyi van benne. Oda van írva? Aha. Istenem. Figyelj már! Te ismered a papírpénzt, vagy csak az aranyrudakat? Ja, azt hittem az utalást Most nézem meg. néztem. Azt nem Most lopták el az utalást. $2 kevesebb van benne. Így. Pont egy Jó, hát akkor azt rózsaszín legyél az ára. szíves. Nekem ide adhatod. Jó. Most már visszatehetem, ugye? Tessék. Persze. És amúgy ez be volt dugva Köszönöm. valahova? Szívesen. Borra való nincs semmi? Én nem Ja, tudom. Nincs. Nem, tőled kérdezem, hogy nem adsz hozzá borra valót? Ja, de. Nem szokásod, zsidó. Nem lesz kiszolgálás. Nincs bedugva, mert sose adunk számlát. Köszönöm. Jaj. Ezt már szerettem, ezt a borra valót. Ez a vagy volt nálam. Ja nem, még maradt. Adják még? Nem. Szerintem csak fordítsd a kulcsot az árba. Szerintem én elfordítom, jó?
Hoztam az elkövetőt, aki szétrúgdosta az autót. Aha. Elkaptuk, Hoztam, aki szétrúgta az autót. Valaki megrugdosta ezt? Te bakci! Aha, igen, elkaptuk. Camilla, adj neki! Nem, Camilla nem ad neki. Camilla? Hol van beszélsz, Elkaptuk az elkövetőt. Micsoda? Sziasztok! Én nem látom. Halló, szia. Négy cukikból. Ott van. Hol van Camilla? Kis picur ott van. Ott sunyizik. Gyere le, kaplak. Gyere. Ja, ott vagy fenn. Hát ott marad. Gyere, ugrás. Gyere. Hopp. Csak te vagy. Óvatosan. Meg vagy. Mit keresett ott a gyerek? Köszönöm szépen. Úgy állba baszlak, bazd meg, hogy nem kezd vele 2 hétig. Hogy beszél ez gyerek? Hogy neveli? Látszik, hogy itt a strip clubban nevelik a gyereket. Kubba? Mi az a kubba? Látszik. Az egy település, vagy mi, ez egy ország. Csak Jó, két van. bével. Vicomosak is. Igen. Kéne még egy gyerek. Nem nekem van Teslám. Anyád volt ízlés vicomos, mikor meggyártott. Ja. Akkor volt ízlés Tutiféle vicomos. kurták, azért születtek meg ők. Ja. Ezért nem értem, hogy miért 1 perc alatt kell elkészíteni egy kibaszott gyereket. Szerintem Igen, ez hajnali nagy eresztés tojásos volt. tészta. Azt csodálkozok, hogy kuplungosak. Mondom, hajnali eresztés volt, valahogy felegetszik. Igen, apa is egy. Hát most apa mentségére Jaj, szóljon, hogy... zugorbozsau! Hát ő zuhanyzott egy perc. Jó! Jó, Úristen! van, akkor valaki vagy jár. Visszajövök. Hát figyelj, nem rossz Jövök. gól, Figyelj de... már, Benton, attól, hogy a kacsa nem tud úszni, nem a víz a hibás. Igen. Hát most lehet, hogy vissza a jövőbe Jelölöd forgatásom nekem a volt. hazát. A bankhanomit. Vagy mi? Bankhanyon, nem tudom. Hoppa, ja, Kirakta ide ezt a táblát? Vasazós autó. Tegnap még nem volt ott amúgy. Szerintem, én sem láttam. De csak azért, mert hogy éjfél körül jöttem, azt kivágtam. Flex egy. Hát kellett a pénz. Láttad azt a dízeles vezetést? Vin Diesel? Hát... Zugorborsó, tanulj! Ha van Vin Diesel, van Vin benzin is? Meg Vin Van, elektromos? van. Mi? Vin is. Zugorborsó! Szerintem megsértődött. Ó, Zugorborsó! Na jó van akkor. Ne válaszoljál. A Schuhárnak képzelte magát a kamionnal. Jó. Most eltűnt, vagy mi? Nem, itt ül. Ja. Csak megnémult. Elvitte a cica a nyelvét. A szisza. Miau. Tiszka. Hallod, minyáu? Ha? Tanulhatnál asszonykától amúgy. Nem láttad azt a jó kis Vin Dieseles vezetésemet? Hát te jól vezetsz, tudom én. Hát igen. Wow, wow, wow. Aha. Több animét ne engedjétek neki nézni. Camilla szereti az animét. Hova menjünk? Haza! Jó. Hát de amúgy esküszöm neked, az a hal memóriád. Te jelölted be? Nem, én Nem? voltam. Hát a 3 Ja? másodpercesért. Most mentségére szóljon, hogy én voltam. Diszkó, az az. Csak a Csikó! szoki, semmi baj. Gizmo? Ja, hát Gizmo már kinyitotta nekünk az ajtót, hogy húzzunk a faszba. Minek? Igen. Miért nem jöhetnek be? De. Akkor hagyj jöjjenek be, menjünk fel a teraszra. De azért ment volna még egyszer kinyitni. Kamélia. Hát nem volt Szerintem vigyük orvoshoz. Ennyi, hát Ne. van egy kis vér. Hát oda menstruáltál. Ugyanolyan flagma, mint volt. Ja, akkor jó. Nem baj az. Tiszta any...
Nem vagy főleg mazzudobozsó. Te csodás vagy és hibátlan. Hát mondjuk ez igaz. Néha van egy icipici hibám. Az, hogy nincs. Igen. Pont most akartalak amúgy előrengedni, de mindegy. Az ilyet az Isten basznált alapul. Igen. Miért rúgdosol, Kamil? Rúgdos Kamilla. Au. Kamilla. Fejezd be. Nem szabad? Itt miért nincs fű? Tényleg. Kimostad a füvet? Én nem tudom. Elvitte a vihar. Az Aha. igen. Ja. Köszönöm. Én elvittem A a villanyszámla mennyi emiatt? Napelemes. Ja. 31-et akkor. Ú, Köszönöm te szépen a mered a követést, hello. Itt még nem is ültem. is. Hon? Itten. Üljél le akkor. Jó. Állj fel! Jó. Ezt én is látok ki akarom, ülj le megint. Nem látom, nem lát semmit. Na mi az? Megvakult. Azért vakult meg amúgy, mert mert a Megrúgtad a Kamillát a lépcsőn felfele? Nem. Megrúgott Kamilla? Igen. Szégyeld magad, te krumpli. Megbotlottam. Mi az, hogy lehetsz ilyen? Bántad a kisgyereket. Nem, egyel arrébb, azaz. Én nem bántom, én szeretem. Aha, azért rúgtál rá a lépcső, és ha leesik, beüti a fejét. Vigyáztam rá, csak piszkáltam. Betony. Barátiasan. Azaz, spricceld le a betonyt. Mint apájájának. Fülödjé pesgőve, Dika. Jó, hogy vár. Vigyázz már végén, még bebaszik. Na srácok, köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Aha. Jön a vihar. Nem. És még lenne egy-két teendőm, míg van áram, meg ilyenek. Szóval, ja. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, köszönöm szépen a követéseket. Nem akarok lenni a tűzvarázsló. Sziasztok, jó éjszakát, hello, hello. Sziasztok. Ajaj.